gázmagok, állatmagok, virágmagok, tengermagok, hegymagok, felhőmagok és napmagok. Mindent újjáteremtünk. Mi ketten? Mi ketten. Most hol vagyunk? Az álmodban. Azt is mondhatjuk, hogy a jelenben. A farkasok nem születtek és nem hallhatnak meg. De lassan kiengesztelődnek, mint a sértett istenek. A szívükből virágok. Szívükből virágok. Ne lepődj meg, ha vérszagukban illat helyett. A farkasok egymásnak telefonálnak, megváltoztatják a profilképüket, és kiteszik új versenyeket. Kérják, hogy kapcsolatban vannak, és tényleg szeretnék. Ahogy csak a farkasok tudják szeretni. Gyertyák gyulladnak. Szent János és Szent Bogarak. Az űrben nem lehet sírni. A könycseppek nem csorognak le az arcon, csak összegyűlnek a szemben egy kerek gömbé, és marják, marják. Szélvág a farkasok szemébe. Erősebbek, mint a fenékig befagyott tó. Erősebbek, mint a téli fatörzs. A fagyos föld. A csontjaik ropognak, mintha a hó ropogna. Vajon ki járkál csontjaik édes havában? Milyen vadász, vagy milyen isten? A farka úgy hömpölyög, mint a fekete tejút. Éjségük meghatározhatatlan. Ők maguk az éjség. Akarnak a fogukra tűznek minket. Felfalják az egész földet. Hitáltott állkapcsaikban eltűnnek a hósipkás hegyek. Kik ezek a farkasok? Mik ezek a farkasok? Honnan jöttek? Hová tartanak? Gyorsabban rohognak, mint ahogy a bolygó suhan az űrben. Egyszer lefutnak hol, elhagyják a földet, és az égre kell. És befalnak minden bolygót, az utolsó csillagot is, hogy bennük ragyogjon tovább, mint személyben az éjség.